Köszönettel kell kezdenem. Elsősorban a Teremtő Úristennek köszönöm, hogy itt és most önök előtt megjelenhetek. Köszönöm rektorasszonynak, hogy alkalmasnak és méltónak találta arra, hogy előadást tartsak. Köszöntöm a nagy tiszteletű atyákat és kedves professzortársaimat, akik majd a következő szekcióban fognak előadást tartani Andrással ketten ebben az ebéd előtti szekcióban fogunk önökhöz beszélni. A Teremtő tökéleteset alkotott. Az embert az élő világból kiemelte, és teremtő értelemmel látta el. Az állatoknak is van értelme. De teremteni csak az ember tud. Újat alkotni csak az ember tud. Az élő világból az egyetlen élő lény, amelybe a teremtő lelket lehelt. Ezért az ember olyan, mint egy háromlábú szék, test, lélek, szellem. Mindegy, hogy melyik láb törik el, az egészség felborul. Vajon tudjuk-e, hogy mit jelent az, hogy a teremtő saját képére és hasonlatosságára teremti az embert? Mit jelent az, hogy a teremtő az emberre bízta az általa teremtett tökéletes világot, és felruházta mindazon képességekkel, amely a természet törvényeit felismervén a természetet szépítani, javítani tudja. Kérdés az, hogy az ember, az emberiség mindezen képességeket valóban arra fordította, amire kapta a képességeket. Bizonyára tudják, hogy vannak nyelvek, amelyekben csak a mással hangzókat írják le. És az olvasónak kell kitölteni magánhangzóval az adott szót, mondatokat. Ez keret. A teremtő két dolgot tartott a kezében, a születést és a halált. Ha itt beavatkozunk, rendkívül súlyos hibákat, tévedéseket tehetünk. Minket, embereket fölruházott szabad akarattal. Születés és halál között mi döntjük el, előre, hátra, jobbra, balra megyünk. Amint látják, ez a keret. A teremtő a keretet megadja, és mi az életünk során eldöntjük, hogy magas rendű magánhangzókat illesztünk a mással hangzókhoz, és Isten szolgálatában tesszük a dolgainkat, vagy mély rendű magánhangzókat illesztünk, és a sátán szolgálatában éljük életünket. Ez a szabad akarat. Önök döntenek. Mi döntünk. Soha senkire hivatkozni nem lehet, mert a döntés az enyém, az döntés ódiuma is az enyém, a következményekkel együtt. Mikor a történelem során, mikor következtek be tragikus fordulatok? Hát valamikor Krisztus születés előtt 600-700 évvel az ember kezdett kiszakadni természetes környezetéből, városokat, a városokban emberi közösségeket, társadalmakat hoztak létre. Ez egy nagy törés, de az emberiség csekély részét érintette a civilizáció, a városiasodás. Az igazán tragikus fordulat, amely ma a szenvedésünket okozza, a francia forradalommal kezdődött. 1789-ben az ember
letaszította trónjáról az Istent, és magát helyezte az isteni trónusra. Emlékeztetem önöket, hogy ez a demokrácia, amely a történelem könyvekbe kiemelten pozitív jelzővel jelződik, ez a demokrácia, amikor ember határozta meg, hogy ki az egyenlő, akkor volt olyan nap a francia forradalom történetében, hogy 41 ezer fejet vágtak le, ezért kellett guillotine mesternek fel és kitalálni a guillotint. Ilyen tömegű gyilkosság korábban nem volt. Az életet Isten adja, és Isten veheti el. Nem fogadható el olyan emberi társadalom, ahol az embert meggyilkolják. Semmilyen okból. Sem vallási, sem politikai, sem egyéb okból. Mert nem mi adtuk az életet. Nem az ember adta az életet. Istentől kaptuk, Isten, ha mindazokat a dolgokat, amit elvégeztük, megtettük, akkor befogad országába. A személyes példáknak mindig jelentősége van. Én 5 szívinfarktuson és 8 szívbeavatkozáson vagyok túl, és ez a világ, amely körülvesz, körülvett, olyan fájdalmakat okozott, hogy az 5. infarktusom során, ami a rendelőmben ért, és tudtam, hogy melyik koszorú erem záródott el, leültem, és kértem a Jóistent, hogy fogadjon be az ő országába. Igen ám. Azt is tudtam, hogy maximum másfél órát kell e földi létbe szenvednem. Maximum másfél órát. Igen ám, de ahogy ott ültem, és imádkoztam az Istenhez, az alapvető krisztusi tétel jutott eszembe. Szelesd fele barátodat, mint önnön magadat. Ha az Isten magához szólít, akkor nem ad időt arra, hogy gondolkodjam, és rájöjjek arra, hogy mi a bajom, hanem megyek. De, ahogy említettem, 5-ször visszapofozott a Jóisten a földre. Miért is? Mert még nem fejeztem be földi küldetésemet, munkámat. Ekkor tudtam kimondani azt az alap Istennek tetsző mondatot: Uram, ne úgy legyen, ahogy én akarom, legyen meg a te akaratod. Ha te azt akarod, hogy éljek és szolgáljak, akkor nekem mindent meg kell tenni, hogy a te akaratodat érvényesítsem. Ekkor változtattam meg alapvetően életemet. Elköltöztem a bűzös, bütös, egészségtelen fővárosból, és ide nem messze önökhöz, a Verőcébe vezető Lózsi völgybe költöztem egy tanyára. 5 éve itt élek, és próbálom mind azt megtenni, ami tőlem elvárható. Mindenki egyéni képességet kap a Teremtőtől. Egyéni, soha nem volt, soha nem lesz testet. Ilyen nem volt, 7,5 milliárd ember van a Földön, de az itt ülők egyikének sem volt hasonmása, csak legfeljebb hasonlító ember, mert a Teremtő gondoskodott arról, hogy sem a múltban, sem a jelenben, sem a jövőben ne legyen 2 egyforma ember, testileg sem. Hogy gondoskodott a Teremtő erről? Úgy, hogy a testi örökítő fehérje párok, a kromoszómák, minden sejtünkben 46 kromoszóma pár van, de a nemi kromoszómák
23-23 kromoszóma pár tartalmaznak. Ez a 23-23 az édesanya és az édesapa kromoszómái egyesülnek, és így jön létre a soha nem volt, soha nem lesz egyedi csoda, akik itt ülnek önök. Nagyon fontos tudni azt, hogy a stabilitást Isten szándékából a nő hordozza. Miért? Azért, mert a pete fészekben, a kis kosárban a nő születésekor megkapja, még éretlenül a gyümölcsöket, és amint megérnek a gyümölcsök, akkor a petefészek sejtjei alkalmasak lesznek arra, hogy a hím ivarsejtek megtermékenyítsék. Könnyű belátni, hogy ezek a sejtek is a környezet hatása alatt vannak, tehát mit eszünk, mit iszunk, hogy élünk, de alapvetően a petesejtek ott vannak a kosárkában. A férfi hímivar sejtjei milyen nagy számban vannak, és miért vannak olyan nagy számban? Több 10 millió hímivar sejt az egyesülés során elindul, hogy azok közül a legerősebb, legjobb, a leginkább mozgékony, magyarul természetes kiválasztás során a legegészségesebb hímivarsejt termékenyítse meg a petesejtet. Könnyű belátni, hogy a hímivarsejtek napról napra, hétről hétre újra termelődnek, és ezért a férfi esetében különösen fontos az, hogy tudja, tudatosuljon benne, hogy milyen nagy dolog a megtermékenyítés, és nem csak a női ciklusra kell odafigyelni, hanem a férfi, ha gyermeket akar nemzeni, akkor sem ételben, sem italban nem károsíthatja a sejtjeit. Ez a csoda, amit megtermékenyítésnek hívunk, a csodák sorozatát indítja el. Az emberi szív fogantatásunk után a harmadik hétben, amikor még a magzat mikroszkópos nagyságú, az elemi szívcső csak mikroszkóp alatt látható, a szívcső elkezd pulzálni. Meddig kell a szívnek pulzálni, dobogni? Életünk végéig. Nagyon fontos a mindennapi gyakorlatban. Mikor pihen a szív? Két ütés között. Miért fontos ez? Azért, mert ha a természet rendjét megbontjuk, és nem napnyugtakor fekszünk, és napkeltekor ébredünk, hanem a napnyugta után az élet tevékenységünket, nem csak hogy folytatjuk, hanem fogok róla beszélni pár szót, azt a hibát, emberi bűnt követjük el, amely a mindennapok gyakorlatában önök minden nap elkövetnek. 200 évvel ezelőtt a lélegzetet nem lélegzetnek, hanem lélekzetnek hívták. Kiad a lelkét, és meghal. A szívműködés megállítása után a szívet viszonylag könnyen lehet elindítani 1-3 percen belül, de a lélekzet leáll, az újraélesztés sokszor sikertelen, vagy részsiker, mert az agyi működést az ember már nem tudja visszaszerezni. Itt atyák vannak, és
csak néhány nagyon fontos, mindannyiunk számára fontos tételt kell elmondanom mindenek előtt, hogy az isteni törvényeket hogy hágtuk át, és papjaink, tiszteleteseink, hogy utolsó útunkra elkísérnek minden keresztény vallásban a pap, a tiszteletes úgy búcsúzik tőlünk, hogy porból lettél, porrá lészel. A legfontosabb rész kimarad. Eredendően ez az ige úgy szólt, fődbő lettél, fődbő étél, fődté lészel. Mi a középső rész? Az ember, aki oktondi és úgy gondolja, hogy tudás birtokába jutott, példát mondok, úgy gondolta, különösen az anyagi haszonszerzés miatt, hogy az elpusztult állatokat nem kell elásni a földbe, hanem meg kell főzni. Az akkori tudásunk szerint a baktériumok, vírusok, gombák, protozónok mind elpusztulnak 180 fokon, még rátett 120 fokot, és a dököket, nem csak dököket, a hölgyekhez szólok. Amikor elmennek vendégülbe, és ma csirke mellehúsát és pulyka mellehúsát kérnek, mert az egészséges a legmocskosabb étel. Miért? Mert a zárt körű mezőgazdaságban mindent visszaetetnek, ami az állatokról lekerül, természet ellenes körülmények között tartják, és ugye ma már lehet hallani, hogy milyen csirkét vegyenek? Boldog csirkét. Ki a boldog csirke? Kit nevezünk boldog csirkének? Hát aki a természetben él, és ott választhat növényállat között. Ezek a madarak, tyúkok, és kacsák és libák be vannak szorítva, mozdulni se tudjanak, mert minden energia a mozgással, a testsúly ellen dolgozik. És akkor az, amiről tudnak, de mégis nem tudatosul, az emberiség hogy bűnhődik ezért az elkövetett kapzsiságért? Hát úgy, hogy az ember, a tudós világ nem igazán tudta, hogy vannak prionok, fehérje, rövid láncok, amelyek a bajt, a fertőzést tovább tudják vinni. Így alakult ki a kerge marhakór, és elrettent a világ, mert a visszafőzött rothadékok, állati tetemek átvitték, átkerültek az állatok testébe a prionok. De jó hírem is van, mert nincs kiválasztott nép. Sem a zsidó, sem a magyar nem kiválasztott. Mert a Teremtő Úristennek minden ember egyformán fontos. Az ő akaratába kerülünk oda, ahova kerültünk, az ő akaratából lesz anyanyelvünk az, ami, az ő akaratából kerülünk abba a családba, ahova születünk, tehát eleve determinált a küldetésünk. Minket a Teremtő Úristen ide a Kárpát-medencébe küldött, magyar az anyanyelvünk, nekünk itt van küldetésünk, feladatunk. Nincs kiválasztott ember, de van miért hálálkodnunk. A teremtett világban a legegészségesebb területe a Földnek a Kárpát-medence. Itt most 20 millió ember veszekszik egymással, és 200 millió embernek gyógyszer minőségű élelmet lehetne biztosítani. De önök 22 ezerre vegyszerrel mérgezett táplálékot vesznek a nagyáruházakba, büdös, egészségtelen levegőt szívnak, mocskos vizet, ugye ezek a műanyag palackok polimerek. A víz benne
amit benne tartanak, a műanyag monomerizálódik. Tehát nem csak vizet, hanem műanyagot isznak. És akkor most néhány példa, mert az idő az rendkívül nagy érték, és felhívom a figyelmet arra, hogy itt egy olyan előadás sorozat jön utánam, ami több okból is, mondom, több okból is a világon először hallott. Itt majd remélem a narrátor bemutatja nem csak Csókai András tanárurat, hanem Boros és Vince professzorokat, akik a maguk területén alapvető újat alkottak, mert az Jóisten felruházta mindazon képességekkel, hogy a világon ők elsőként írtak le dolgokat. Én arról próbálok önöknek tájékoztatást adni, hogy mire figyeljenek fel. Kérdésem, mennyi a jelenlegi földrajzi viszonyok között az emberi élet felső határa? És itt tisztázni kell valamit. Középkorban egyetemnek csak azt az intézményt hívták, ahol filozófiát, tehát az összes tudományokat, asztrológiát és teológiát együttesen tanítottak. Ahol bármelyik hiányzott, azt nem nevezték egyetemnek. Asztrológia a világmindenség ismerete nélkül a Földön élő ember esendő, ugye előző előadásban hallották, hogy mágiára küldtek azért embereket, mert azt állították, hogy a Föld kering a nap körül. Nota bene, görög filozófusok, ezek már régen leírták és bizonyították, de nagyon-nagyon veszélyes, amikor a dogmák, mindegy, hogy milyen dogma, vallási, tudományos, politikai dogma a gondolkodó embert korlátozza gondolkodásába és véleményének kifejtésébe. Én megvallottan Isten hívő ember vagyok. Mióta a világ, kétfajta ember létezik. Van, aki azt mondja, hogy az anyag teremtette a szellemet, tehát ezek a materialisták. Van a másik világ, aki azt mondja, a teremtő Isten hozott létre mindent. Tudományos bizonyítéka majd itt a vallás és a kreáció, majd fognak hallani, azt hiszem, vagy hallottak bizonyos dolgokat, de szóval nem szabad egyszerűsíteni, de mégis a véletlenek sorozata hozta létre az élővilágot, és ezek csúcspontját az embert. Erre azt mondják ezek a tudósok ezen csoportja, tessék venni egy doxaórát, ami kis apró kerekekből áll, szedjük szét, dobjuk be az Atlanti óceánba, és várjuk meg, mire ez az óra úgy rendeződik, hogy egy pontos időt mutató óra lesz. Mert ennek a valószínűsége sokkal nagyobb, mint hogy véletlenszerűen jött volna létre a világ. A teremtő szellem hozta létre a mindenséget. Én vallom, hogy a teremtés Isten ajándéka, mi pedig a teremtett világ alkotó részei, és a teremtő által felruházott képességeink szerint azért vagyunk, hogy mindenre vigyázzunk. Élettelenre, élőre, állatra, emberre. A felelősségünk óriási, egy biztos, hogy ember embert nem pusztíthat el. Teremthetnénk egy új világot, emberszépet, nagyszerűt,
de meghalunk inkább, mert az egyszerűbb. Emlékeznek, én is ezt az utat akartam választani. Meddig élhet az ember jelenlegi körülmények között? Ugye az asztrológiában az asztrológiai év, az asztrológiai hónap, az asztrológiai nap, az meghatározott. Nem megyünk bele, mert ez az előadás arra alkalmatlan, hogy ezt részletezzük, de minden esetre érdemes tudni, hogy egy asztrológiai nap az 72 év, általában az ember átlagos élet tartama. Meddig élhet az ember? A jelenlegi körülmények között, amikor a percepciós tengere a Földnek így áll, ahogy áll, és ennyit fordul, amennyit fordul. Van egy népcsoport, 80 000-es létszámot számolnak, akik átlagosan 105-110 évig élnek. A Google-be klikkeljenek rá a hunzákra. Ezek ott, India, Kína, Nepál határán, fent a hegyekben élnek, 2500 méter magasságban. És ők meg tudják valósítani a hosszú életüket, amit Hippokrátész már több mint 2000 éve leírt. Mi kell a hosszú élethez? Tiszta levegő, tiszta víz, tiszta táplálék, tiszta lelkiismeret és mozgás. De az ostobaság, és csak felhívom a figyelmet, amikor kiragadunk egyes elemet, és nem az egészet nézzük, Budapesten ma a levegő olyan szennyezett, hogyha önök közül bárki fél órát kint tölt a főutak mentén, akkor körülbelül 10 csomag cigarettát szível aznap. Önök nyugalomban 500 ml levegőt vesznek. Ebből 150 ml a holt tér, magyarul a légcsövekbe kibe áramlik a levegő, az nem vesz részt a légcserébe. Mennyi a hasznos levegő? 350 milliliter. Aki irodában ül, dolgozik, aki otthon tesped, aki nem megy ki, az így egy perc alatt számolva a 12-18-as légzésszámot, nagyon egyszerű sorozat, ez körülbelül 6-8 liter levegő. Önök, ha mély levegőt vesznek, beszívják a levegőt, és azt kifújják, az 3,5-5 liter között van ez a légzés kapacitásuk. Ha mozognak, akkor a légzés szám növekszik, a légzés mennyiség, a levegő mennyisége a légzéssel fokozódik. Képzeljék el, nagyon egyszerű, hogy a légzés szám 12-18-ról, tessék megnézni a 100 méteres síkfutósok, a 400-asokat és magukat is, 40-50-es légzés számot tudnak percenként produkálni. 40-50-szer a légzés mélységét növelik, ami azt jelenti, hogy 2-3 liter levegőt tudnak beszívni. Milyen egyszerű szorzat? Ugye 40-szer percenként 40-szer beszívott levegő, az 8 fal liter. Kontra 6-7 liter. És mi a tragédia? Azt mondják ezek a szerencsétlen sajtómunkások, hogy biciklizél Budapesten. Ez az öngyilkosság egyik módja. A kerékpározás nagyszerű, de aki ott kerékpározik, a legmocskosabb levegőt szívja be a baba sétáltató anyuka babájával együtt, mert a legnagyobb koncentráció az a fél egy méter között van. Gyereket sétáltatni Budapesten, az felér egy bünténnyel, és ha óvodában van, és ott van kint Budapesten, akkor is büntény, és akkor is büntény, hogyha mindezt a szülőknek nem mondják el,
Tessék csak figyelni a híreket. Minap is bemondták. A por és szennyezett levegői városokat felsorolták, és mit tanácsoltak önöknek? Ne issanak ablakot, és ne menjenek utcára. De biciklizni menjen ki ebben a borzalmas levegőben. Tehát a hosszú élet titka, tiszta levegő, tiszta víz, tiszta étel, lelkiismeret és mozgás. A leginkább az elszakadás a természeti világtól, nem kell megküzdeni a táplálékért, ezért 10 év alatti gyermekeink 80%-a túlsúlyos. A magyar gyerekek és a magyar nyugdíjasok ülnek legtöbbet a televízió és a számítógép előtt, a kütyükkel, ahol a stroboszkóp hatás roncsolja az agyukat, nem a védőoltástól lesznek autisták, hanem már 1-2 éves korban főzik az emberi agyat, mert a telefon bármelyik bunkofon az agysejteket. Tessék megnézni, beszéljenek, a hölgyek szeretnek beszélni ezen a handin, hogy milyen meleg lesz 5-6 perc múlva. Fél óráig beszélnek. Csak hogy az emberi agya haj és a csont védi, de a gyereknek vékony a koponyája. Megfőzzük az agyát. Tetszik érteni? Majd professzor úr fog róla említést tenni, és kérem Boros professzor urat, hogy beszéljen arról is, hogy ez a világ, meg egyáltalán a víz, milyen nagy kincs, én csak annyit akarok elmondani, és az időm lejárt, úgy érzem. Mennyi? Annyinak kell lenni. Az időm lejárt, de még amit el akarok mondani a végére, ez rettentő fontos. A húzik kristálytiszta levegőt szívnak. Milyen vizet isznak? Gleccser, hó, olvadásból származó vizet. Mi ennek a víznek a makrofizikai tulajdonsága? Rendkívül sok ásványi anyagot tartalmaz, ezért az ott járók leírják, hogy szinte tejszerű a víz. És mit hallok tudós emberek szájából? Desztillált vizet itatnak, meg mindenféle ásványvíznek nevezett hamisítványt, műanyag palackból. Itt a környéken is van, és mindenhol lelhető forrás. Forrás. Tessék megkeresni és üvegpalackba tárolni, de nagyon fontos, hogy a víz rendezetté válhat. Emoto Masaru 5 könyve jelent meg, vegyenek meg egyet legalább. Emoto Masaru a következő kísérletet végezte el, leültetett egy csoportot, fiatal, öreg, idős, nő, férfi, kitett egy pohár vizet, és azt kérte a jelenlévőktől, hogy csupa jót, kellemeset, egymást szeretgessék, szép zenét hallgattak, jót sugároztak ki. Majd megfagyasztotta ezt a vizet, és mikroszkóp alatt megnézte. A víz rendeződött. Gyönyörű kristály alakzatokat vett fel, hópehely kristályt, fraktál elrendezést mutatott. Az önök teste 75%-ban vízből áll. Majd ugyanezt a csoportot más alkalommal leültette, és arra kérte, hogy veszekedjenek, kiabáljanak, gyötörjék egymást. A víz nem strukturálódott. Tetszik érteni? Amorf maradt. Amikor önök valakiért imádkoznak, az imával nem a pohárvizet, hanem a Dunavizét, óceánt lehet rendezetté tenni. Tessék majd figyelni professzor úrnak az előadására. Nem tudom, hogy mit tud elmondani ebben a 35 percben, mert hogyha egy nap, egy éjjel folyamatosan beszélne, akkor is csak tudásának töredékét tudná továbbadni nekünk. Ezért vagyok boldog,
hogy mindkét, mind három társamat hallgathatom, hiszen Vince professzorral is régi kapcsolat köt össze. Szégyen teljesen be kell vallanom, hogy a könyvtárnyi könyvét még mindig nem tudtam végigolvasni. Be kell vallani önöknek, hogy nem csak az egyetemes tudományból alig tudok valamit, hanem Papp Lajos szívsebész professzor, kevesen tudnak többet a szív és keringésről a világon, mint én. De ha fölteszik a kérdést, és mennyit tud a szívgyógyászatból, válaszom, szinte semmit. Az isteni tudás közelébe sem férkőztem, ezért minden nap tanulok, hogy az ismereteimet növeljem, próbálok nálamnál okosabb emberekkel találkozni, hogy az ő tudásukból csipegetve a tudásomat növeljem. Teremthetnénk egy új világot, emberszépet, nagyszerűt, de meghalunk, mert az egyszerűbb. Bármi, amit az életben önök tehetnek, jegyezzék meg, sem a világot, sem a környezetet, míg a társunkat sem tudjuk megváltoztatni. Egyetlen egy ember tudunk megváltoztatni. Önmagunkat. Önmagunk legyőzése, a gyengeségeink, a hibánk, a hitetlenségünk. Az egyetlen, amit el tudunk érni, hogy magunkon győzelmet arassunk. Ez az isteni küldetésünk, minél többet tudjunk, minél kevesebb hibát kövessünk el, és szolgálni a Teremtőt, a családunkon, a nemzetünkön, az emberiségen keresztül. Óvaintek mindenkit attól, hogy bármilyen tudáshoz is jut, bármilyen pozíciót érjen el, azt gondolja, hogy ez az ő teljesítménye. Ez a Jóisten kegyelme. Egy Kipling nevű ember utolsó egyik mondatával fejezem be, de lenne egy óriási kérésem. Ne tapsoljanak meg! Miért? Mert miből van nagy hiány? A csendből, a békéből, a sötétből, a gyertyafényből állandóan vibráló fényeket nézünk, televíziót, kompjútereket. A zene az olyan decibellel működik, hogy károsítja hallásunkat, a vibráló fények a látásunkat, és a túltáplálás és a mozgáshiány az egészségünket. Húzzákat tessék elolvasni, 95 éves korban is napi 12 órát mozognak. Ez a Kiplingnek az If című versének Kosztolányi által fordított gyönyörű mondata. Ugye ez a ha, if, ugye az a ha ezt vagy azt megteszed, akkor ember leszel, fiam. Ez a mondat pedig kiragadva így szól. Ha sikert és kudarcot egyformán tűröd, és megveted mindkettőt, mint két rongy csalót, akkor ember leszel, fiam. Tehát mind a kettő deformál, de akkor nem deformálódunk, ha tudjuk, hogy minden, amit kaptunk, mindent, amit tovább adhatunk, a Teremtő ajándéka. Nagyon kérem, ne tapsoljanak meg. És köszönöm a figyelmüket. És nem tapsolják meg professzor urat. Köszönjük szépen felemelő gondolatait.